Hoppá! És azt is majdnem. Hoppá! Tudod, Tibit hogy hívják? Milyen Tibinek? Téged hogy hív? Milyen? Hopp! Hopp! Mondd már meg, milyen ember vagy. Tibit is úgy hívják. Ugyanúgy, ahogy téged. Emma Tibi. Na? Tegnap volt furcsa, mert Barmuséknál nézem a Zsófi füzetét, Kökény Zsófi. Olyan fura volt így olvasni. Hopp! Na, hogy hívnak Kökény Emma? Hogy hívnak? Kimondtam. Hoppá! Megvan mind a kettő. Hopp! Egy kicsit távolabb. Mindjárt virágokat amortizáljuk itt. Hopp! Hoppá! Igen, majdnem rádugrott.